Geszteréden a művelődési ház tetejére helyeztek napelemeket. A rendszer kiépítésére az önkormányzat támogatást igényelt. Ez a Keopos pályázat beruházása 35,5 millió forintból valósult meg, ami 2014-es pályázat volt, de 2015-ben került kivitelezésre. Ez egy napelemrendszer, villamos energiát állítunk elő, ami azt jelenti, hogy környezetkímélő technológia, ezzel 2-2,5 millió forintot spórolunk meg évente, de még az, hogy megspóroljuk, akkor a környezetünket még nagyobb szinten tudjuk védeni, az utódainkor bárkire gondolva, ez csak úgy látom, hogy előrefele nézés, mert megújulni kell mindenkinek. Bökönyben is a hétvégén zárult a projekt, a napelemek felszerelésével az önkormányzat plusz jövedelemhez is jut majd. A beruházásnak összértéke 45 millió forint, közel 45 millió forint, amiből az önkormányzat 14,3 millió forinttal támogatta. Ez egy nagy volumenű beruházás, mivel 50 ezer kilowattot termel éves szinten, ez havi szinten olyan 4000-4200 kilowattot, holott ennek az épületnek csak 1000 kilowatt a fogyasztása, az elektromos áram fogyasztása, így a többit az E.ON fogja átvenni, visszavásárolni az önkormányzattól. Az átadó ünnepségen elhangzott, a beruházásoknak a környezettudatos nevelésben is nagy jelentőségük van. A környezettudatos nevelésnek a felcsillantása, mert hogy 50 tonna széndioxidtól mentesítjük a környezetünket, és az a helyzet, hogy ez egy nagyon nagy dolog. Én nagyon remélem, hogy a többi önkormányzati épületre, intézményre is rákerülnek a napelemek, és egyre több családi házon, gazdálkodói épületen, gazdaságon láthatunk majd napelemeket, hasonlóan Németországhoz. A térségben több helyen is zajlik hasonló fejlesztés, például Nyírbogáton, Pirítsén és Nyírbélteken. A közeljövőben a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei önkormányzat terület és település fejlesztési operatív programja is lehetőséget ad hasonló beruházások megvalósítására. Nagyon fontos ez számunkra, hiszen a területi és településfejlesztés operatív programban a jövőben különböző intézkedésekben több mint 6 milliárd forint értékű ehhez hasonló beruházás valósul meg. Két szempontból fontos, egyrészt a környezeti ártalmak csökkentése miatt, másrészt pedig az egyes önkormányzatok, gazdálkodó szervezetek energiaszámláján is meglátszik ennek a beruházásnak az eredménye. Az Európai Uniós pályázatok segítségével akár fűtőtelepeket is kialakíthatnak majd az önkormányzatok, ami az energiatakarékosság egy másik formája.